Deita, az aratás istennőjének lánya vagyok. Valaha csak a tavasz istennője voltam, az volt a feladatom, hogy segítsem a virágok növekedését. Az egyetlen hely, amit valaha ismertem, egy rét volt. Gyönyörű, idilli, csendes. Sok éven át öröm volt, mert bármennyire is magányosnak éreztem magam, sosem voltam egyedül. Anyám nimfákkal, nardokkal és najádokkal gyakran meglátogatott. Azt hittem, hogiokcak, a barátaim, de tévedtem. Kétszínűek voltak a barátaim. Bár nem akartam azok lenni, de a barátaim az istenáim, ez az orzok voltak. Anyám ugyanis félt minden Isten szándékától. Ez távol tartott a családomtól, mindenkitől. Sokféle néven ismernek. Prúr, Despo, Pásza, P, sőt, még K, de én vagyok Pany, a tavasz istennője és az alvilág királynője. Ez Hádész, a férjem és az én történetem, igen. De ez nem csak egy szerelmi történet, ez a történet a hatalomról szól. De nem Hádészé. Nem, a mesék rosszul festették le őt. Ez a mese arról szól, hogy Demer, az anyám térdre kényszerítette a világot, hogy anyám szerelme hogyan törte meg egy király ígéretét, és hogyan változtam meg? Hogyan lettem a tavasz leányából az alvilág királynője? Nem azért, mert egy férfi elragadott, hanem mert az esemény nyomán döntöttem. Azokban az időkben, amikor a világnak még nem voltak évszakai, örökké gyönyörű idő volt. Egész évben termett a termés, és mindig volt egy virág, ami kinyílt. Az én munkám kicsi volt, és gyakran mások felügyelete alatt anyám feladatainak segítője. Hiszen ő gondozza Guát, a nagymamát, magát a földet a lábunk alatt. Segítünk neki növekedni és virágzónak maradni. Nagymama lehet a föld, de ő nem a növények a felszínen. Az a lánya Deita területe. Ő irányítja az egyensúlyt, hogy segítse a halandók gyarapodását. És én csak egy újabb eszköz voltam a hatalmában. De szerettem az ajándékot, hogy ilyen szépséget termelhettem. Ez volt minden, amit valaha is ismertem. A világ ilyen széles és hatalmas. Deita, az én anyám, mindenhová eljut. Imák és áldozatok hívják. A halandóknak szükségük van a segítségére, hogy ennyi szájat etessenek. Aznap reggel éppen ilyen dolgokkal foglalkozott, és én a naiadokkal maradtam. Az édesvízi nimfákkal, akiket mindig közel tartottak hozzám. Énekeltünk és táncoltunk, hallgattuk és figyeltük a madarak röptét, mosolyogtunk a napfényben, és aludtunk a délutáni szellőben. Az a nap olyan volt, mint a többi, egy dolgot kivéve. Egy olyan virág, mint senki más. Új ezen a réten, közelebb az árnyékhoz, beljebb egy fás részen. A napfény olyan megbabonázóan fogta meg. Egy hatszirmú virág, amit még nem láttam. Egy kis csészével a közepén, sárga és fehér, mintha csillogott és ragyogott volna. Narciszus a neve, most már tudom. Annyira elterelődött a figyelmem, hogy figyelmen kívül hagytam barátaim zihálását, amint a hollók repülését figyelték felettünk. A mintázatuk elvonta a figyelmüket. Oda vándoroltam hozzá, alig tudtam megállni. A virágért nyúltam, megragadtam a szárát és húztam. De az egy centit sem mozdult. Mindkét kezemmel próbálkoztam és megint húztam. De a virág lehetetlenül megakadt. A gyökerei olyanok voltak, mint egy öreg tölgy. Egyáltalán nem kis virág. Nem rázott meg. Elhatároztam, hogy megszerzem a virágot, amely elvarázsolt. Így hát húztam és végül elengedett, mintha a föld engedte volna el alatta. Könnyedén rángattam a virágot, de az erőtől hátrafelé zuhantam. De elégedett voltam. Egészen addig, amíg a lyuk, amelyből a virág előkerült, omladozni nem kezdett. Magába omlott, kiszélesedve, míg végül egy nagy, tátongó lyuk keletkezett, hatalmas és sötét. A föld a semmibe zuhant, szinte egy furcsa alagútba. Bámultam lefelé a sötétségbe, és ahogy hunyorogtam, láttam, hogy egy kis gomolygó köd kezd kialakulni.
A fehér ködfelhő, mintha felfelé emelkedett volna. Aztán paták jelentek meg, és hátra kellett ugranom, amikor egy sötét szekér tört elő a földből, amelyet 4 fekete csődör húzott. Ekkor láttam meg őt először. Egy magas, sötéthajú istent, de a szemében volt valami kedves. Kezet nyújtott nekem, és azt mondta: megmutathatok neked egy olyan földet, amiről még sosem láttál vagy álmodtál. Olyan helyeket, amelyek messze vannak innen, és olyan embereket, akikkel még sosem találkoztál. Megmutathatok neked egy teljesen új birodalmat. Egy helyet, ahol az lehetsz, aki akarsz. Egy helyet, ahol az lehetsz, aki lenni akarsz. Nem tart sokáig, ígérem, és visszahozlak, ha úgy döntesz. Tétován és kissé ijedten fogadtam a hirtelen ajánlatát, de már régóta vágytam arra, hogy elhagyjam ezt a rétet. Vágytam arra, hogy találkozzak valakivel, bárkivel. Annyiszor kértem anyámat, és mindig elutasítottak. Majd, ha idősebb leszel, ha majd bölcsebb leszel. Mi van, ha ez sosem történt meg? Az öklömbe zárt sárga nárcisszal megfogtam a kinyújtott kezét, és ő felhúzott a szekérre. Elszáguldottunk az alagúton. Hirtelen a sötétben felsikoltottam, amikor a lyuk bezárult mögöttünk, és a szél zúgása az arcomon, olyan elevennek éreztem magam, mint még soha. Ó, édes feleségem, gondolod, hogy aznap találkoztunk? Nem, a saját birodalmamon kívüli ritka utazásaim során láttalak téged. Holló alakot öltöttem, időt szakítva a birodalmamtól, hogy a halandók életét szemléljem. Olyan sok időt töltök a holtakkal. Repülni és érezni a napot az arcomon olyan ritka ajándék, amiben örömömet lelem. Mert az alvilág olyan magányos. Igen, ott van a sok halandó lélek, az istenségek, akik olyan feladatokat látnak el, amelyek felett nekem kell állnom, és így egyedül vagyok a szerepemben. Láttam a nimfákat, a nővéreimet, az enest, mind gyönyörűek voltak, de ő nem hasonlított a többiekhez. Volt valami a szemében, ahogy növesztette a virágait, mosolygott és táncolt. Az ajkán volt egy sóhaj, amit csak akkor engedett el, amikor mások nem voltak jelen. Vágyakozó tekintete a horizontra szegeződött. Úgy elvarázsolt, mint még soha. Voltak már flörtjeim, kapcsolataim Enessel, mint M és Lukai, de egyik sem mozgatta meg úgy a szívemet abban a pillanatban, mint ő. Gyakran kezdtem látogatni, amikor csak tudtam, az alvilági kötelességeim között. Ültem és figyeltem őt. Hallgattam a suttogó beszélgetéseiket, mindent megtudtam róla, és teljesen beleszerettem. Tudtam, hogy ő más. Éhség volt benne. Vágyott arra, hogy több legyen a virágistennői szerepében. Összezavarodott, hogy mit tegyen, vágyott valakire, akiben megbízhat. Az Olümposzra repültem, hogy beszéljek a legfiatalabb bátyámmal. Amikor visszatértem az otthonomba, a lányomhoz, káoszt találtam. Egy holló raj éppen az ellenkező irányba repült, amikor aznap a rétre érkeztem, és az első dolog, amit láttam, egy folyó volt, ami korábban nem volt ott. A félelem lőtt át rajtam. A nejad szájan átalakult, pocsolyává olvadt, a víz csobogása sírást és sírás hangját visszhangozta ott, ahol csobogásnak kellene lennie. A nárádok és najádok csoportja, akiket otthagytam, végig a rét szélén, őrjöngve és vadászva kutattak minden bokrot és virágot. De mit kerestek? Könyvfoltos arcukon pánik látszott, ahogy felém fordultak. Mindegyikükre ránéztem, pánédes arcát keresve. A hallgatásuk mindent elárult. Mindazok után, amit tettem, mindazok után ő volt az egyetlen, ami az enyém volt. Valóban az enyém. Egyedül. Féltem, hogy valami ilyesmi fog történni, és a megbízható, hűséges őreim kudarcot vallottak. Egyetlen feladatot adtam nekik, de még ez is túl sok volt. A csendben a Cajan folyó buborékjai szavakat visszhangoztak. Hallotta Pán sikolyait, de amikor megfordult, hogy megkeresse, hogy lássa, már nem volt ott. Mindannyian szégyenkezve néztek félre. Minden nimfa, nárád és najád. Hagyták, hogy az egyetlen ajándékom, amivel ebben az életben rendelkeztem, elveszetté váljon.
és éreztem, hogy dühöm feltámad. Kitört. A hideg jég az ereimben fagyos szavakká változott. Megátkoztam az életüket, a lelküket, a testüket. Minden egyes szóval az előttem álló nimfák átalakultak. Zöldesen izzó csillogás fogta el a testüket, ahogy megpróbáltak elszaladni, de rabul ejtették őket izzó indáim. Egyre több és több borította be őket, és tartotta őket a helyükön. Vergődtek és sírtak, bocsánatért könyörögtek, megesküdtek, hogy megtalálják őt nekem. De mire voltak jók azok, akik hagyták, hogy eltévedjen? Sem nekem, sem másnak nem voltak hasznára úgy, ahogy voltak. Így hát az én akaratom, az én megfagyott dühöm által átlényegültek. Gyönyörű testük tollakká és szárnyakká, karmokká és karmokká változott. Tökéletes arcuk megmaradt, édes hangjuk változatlan maradt, de soha többé nem lesznek egyek a vízzel. Elátkoztam őket, hogy az égi szemek között bolyongjanak, és elküldtem őket keresni. A nimfák nem léteznek többé. Szirének voltak. Gyorsan elrepültek, remélve, hogy ha megtalálják, visszaváltoztatom őket. De én nem akartam ilyesmit. Azt akartam, hogy az erőmmel álcázzam magam, átalakultam egy idős halandó nővé, köpenyt a vállamra terítve. Magam fogom megtalálni a lányomat? Mert én vagyok az anyja. Nem számít, mi történt. Meg fogom találni őt. Elkezdtem a vadászatot, minden kötelességemet félbehagyva. Nem számított nekem. Fáradhatatlanul kutattam mezőn, sivatagban, hegyen és folyón keresztül. Óceánon és tavon, barlangban és hasadékban. Kerestem élelem, víz és pihenés nélkül. A napok éjszakákba nyúltak. Kimerülten és a lányom elvesztése miatt egyre nagyobb lett bennem a kétségbeesés. Napokig tartó keresés után mindentől szok lett. Mindenkit megkérdeztem. Aki meghallgatott, de meg mindig nem kaptam választ. Belenéztem egimásig mellé barlang kutyába. Ez megláttam magam. A kapott az tükörképem, amely tesztemen kívülről mutatta az elmem gyötrelmeit. Ezt csak szírni tudtam. Beleszírtam abba a barlangba. Ekkor feni árad körülöttem, amikor kinyitottam a szemem, ez egi Istenot láttam a tükörkében, egi langoló fakljával. Szembefordultam vele, ez ólagizagál, egi üterzeszel a zemében. Nézett le rám. Hekat, a mágia, a boszorkányság ez, a kerestutak istenője. Találó, mivel most egi válasúton álltam, összezavarodva, ez nem tudtam. Hova forduljak? Mondd csak, Hákar, kedves unokatestvérem, kérlek. Ez boszorkányság, ami elrabolta Panyit? Átnyújtotta nekem a nála lévő két fákja egyikét, és tagadóan rázta a fejét. Egy ujját az ajkához szorította, és kinyújtotta a kezét. Megfogtam, és ő felsegített. Aztán együtt sétáltunk a barlang bejáratához. Ott a felkelő hajnalra nézett, és én tudtam, mit kell tennem. Fogtam a fákját, most már több erővel, mint amennyit napok óta éreztem. Mert a reményem megújult. Elviharzottam a horizont széléig, és megállítottam a napszekerét. Szép Apolló állt a kormányánál. Nem tudott szemkontaktust teremteni velem. Aggódva mozgatta a gyeplőt egyik kezéből a másikba, miközben azt mondta, hogy nem lát. Nem tudott a lányról, akit kerestem. De Héliosz, maga a hatalmas nap, aki mindig éber volt, és arról ismert, hogy soha nem tartja be a száját, mindent elmondott. Látta, hogy a rétem földjéről egy sötét szekér tör elő. Hallotta a kislányom sikolyát, amint elszállították egy alagútba odalent, és tudta, ki a hibás. A saját bátyámat. Csak egy kérdést tettem fel, miközben a válasz a szívemben leülepedett. Tudja, Zeusz, mert a királyunk egy új csettintéssel véget vethetne ennek az egésznek. Ez volt a kötelessége. Apollón félrenézett, szája összeszorított, de Héliosz a szemembe nézett és válaszolt. A király mindent tud, unokatestvérem. Ezt már te is tudod. Gondoltam, hogy Hádészt hibáztatom, mert azt hittem, egyedül hajtotta végre a tervet. Persze, hogy nem. Hádész soha nem szegülne szembe a királyunkkal. Ha Zeusz tudott erről, és nem akadályozta meg, akkor ő maga szőtte ezt az egészet. Ellenem tervelte ki.
A hátam mögött el akarta adni a lányunkat. Nem volt a miénk. Az enyém volt, és ez volt az utolsó csepp a pohárban. A kezemben lévő fákja tisztán ketté tört, majd hamuvá morzsolódott a kezemben. Visszamentem a rétemre, és otthagytam, hogy a bánatom felemészen. Nem akartam az Olimposzra rontani és az arcába üvölteni. Sírtam és jajgattam. Úgy éreztem, mintha az erőmet megfosztották volna tőlem. Egy üreg a halhatatlan testemben, ahol a szívemnek kellene lennie. Aggódtam a lányomért, mert a legnagyobb félelmem valóra vált. Ellopták őt. Nem tehettem semmit. Ebben a gyászban olyan erőtlenség volt. Míg a hideg dű vissza nem kúszott. És ez jobb érzés volt, mint bármilyen üres szomorúság. Mert ez táplált engem. Erőt adott, mert tudtam, mit kell tennem. Nem vehetik el tőlem következmények nélkül a Daót. Nem engedtem volna meg nekik, hogy ilyen könnyen megússzák. Elfelejtik, hogy mennyire szükség van rám. Elfelejtik a hatalmamat, a testvérük vagyok, és meg fognak fizetni azért, amit tettek. Rám. És vele, az én drága virágommal. Visszaszerezném őt, ha ez lenne az utolsó dolog, amit tennék. Mindannyiukat megfizettetném. A sötétségbe és a kavargó ködön keresztül kanyarodtunk, és fordultunk. Lovai galoppoztak a vékony levegőben, a sűrű kötfalon át, míg végül áttörtünk rajta a magasba. Alattunk sok víz és szétszórt szigetek voltak. Itt minden szürkének és sötétnek tűnt. Ahogy a levegőben lovagoltunk, belekapaszkodtam az egyetlen szilárd dologba, Hádész hátába, karom a derekát átkarolva. Miközben ő nevetett. Itt nincs mitől félned, Panyi. Gyere, hadd mutassam meg neked ennek a birodalomnak a legszebb részét. A folyókon és a nagykapukon túl, ahol a háromfejű kutya ült a farkát csóválva. Felénk ugrott, ahogy elhaladtunk, és örömében visszhangzóan ugatott, ahogy a három feje mindhárom ellentétes időpontban megszólalt. De mi csak lovagoltunk tovább. Kőrisnek látszó mezők felett suhantunk, még több folyón túl. Ez egyáltalán nem hasonlított a földi mezőkre, az otthoni rétekre, amelyekhez annyira hozzászoktam. De egy láthatatlan akadályon átrepültünk, és akkor a birodalom körülöttem színpompásan kitört. Megmutatta nekem a földeket, a lelkeket és az itt élő isteni népet. És végül csillogó szemmel fordult felém, és megmutatta nekem az alvilág szívét, Hádész palotáját e birodalom közepén. És a csillogó, csiszolt ónixból készült trónteremben megmutatta nekem a trónját, és egy másikat, amely az övé mellett ült, és azt mondta, a tavasz istennője, látok benned valamit, egy csendes erőt, amely a fenti világban háttérbe szorul. Igen, illik hozzád a leány és az Isten szerepe is, de én ezt ajánlom neked, a lehetőséget, hogy több legyél, mint anyád lánya. Egy esélyt, hogy valami újjá nőj fel. Egy királyságot, hogy együtt, egyenrangúként uralkodjunk. A birodalom felének hatalmát, az alvilág ereje a rendelkezésedre áll. Itt felfedezheted, amit csak akarsz, azt teszel, amit csak akarsz, és örök csodálatomat fogod élvezni. És remélem, hogy egy nap elfogadod a szerelmemet, és talán viszonzod is. De a választás a tiéd. Megdöbbentem, és nem tudtam, mit mondjak. Az ablak felé néztem, és anyámra gondoltam, hogyan tartott engem azon a réten, amikor számtalanszor kértem, hogy láthassak másokat. Láthassam az Olimposzt, vagy csak többet a világból. És akkor már tudtam, de nem akartam elhinni, hogy talán soha nem fog elengedni. De mégis vágytam rá. Ő volt az anyám. Persze kértem, hogy hagyjon gondolkodni, hogy talán üljek le, ahogy hirtelen egészen elkomorultam, és ő árnyakat varázsolt, amelyek a padlóról egy hosszú asztalra söpörtek fel székekkel. Gyorsan összeestem, ahogy az árnyak eltűntek. Kértem, hogy láthassam anyámat, nem azért, hogy elmenjek, csak hogy lássam, hogy van. Egy kézmozdulattal, mosollyal az arcán, egy fénylő tányért idézett elő az árnyékos asztalról. Életre keltette és képeket mutatott anyámról, aki egyedül volt a rétünkön. De egyetlen növény sem volt a láthatáron. Hó és fagy borította a föld egy részét, és ahogy a képek váltakoztak,
A szárazság és a perzselő hőség emésztette fel a többit. A villódzó fények megmutatták nekem, hogy az egész bolygó kopár. Anyám bánatában elhanyagolta kötelességeit. Nem! Túlment rajta. Minden egyes növényt szándékosan elpusztított. Ez igaz. Deita, a földművelés és az aratás istennője hozta az első telet a világra. Néhány hét elteltével Zeus az Olimposzra kérte a jelenlétemet. Panny gondolkodási időt vett ki, egyedül fedezte fel birodalmamat. Így hát átrepültem az első bejáraton. Az alvilágból a halandók birodalmába vezető kevés portál egyikén. Egy barlangba nyílt, és én az éjszakai égboltra repültem. Lenéztem Deita rétjére, ahogy az Olimposzra repültem, és végigfutott a hátamon a borzongás. A föld, a világ olyan kopárnak, olyan sivárnak tűnt, és a halandók a házaikban reszkedtek a hidegben. A mezők kopárak voltak, a szívek üresek a tűztől. Hallottam a sírást, és láttam az éhező arcokat. A hatás nem maradt észrevétlen az alvilágban, hiszen egyre több lélek jelent meg a birodalom partjainál. De én tovább repültem az Olimposzra. Elrepültem a kapukon át egyenesen a bátyám, Zeus király személyes erkélyére. Gia is rajtunk tartotta a szemét, ahogy az első találkozáskor is. Ő segített a tervünkben, hogy Pannit az alvilágba vigyük. Az arc kifejezése mindent elárult, amit tudnom kellett. És mégis folytatta. Belekezdett a szegény halandókkal kapcsolatos kérdésbe. Az életek elvesztésével, az éhező szájakkal, de leginkább az áldozatok hiányával. A harag, amit most irántunk, az istenek iránt tápláltak, mert abba hagyták az imádatot, abba hagyták az imádkozást, és az istenek az Olimposz hegyén megijedtek. Zeus most az egyszer nem tudta, mit tegyen. De amikor korábban eljöttem hozzá, és Panyért kértem, megesküdött nekem, hogy megengedte, hogy udvaroljak neki, hogy megkérjem a kezét. Valójában örült, hogy szemet vetettem valakire. Örült, hogy talán nem leszek egyedül. Az ő ötlete volt, hogy járjunk körbe, hogy találkozzunk vele. Tudván, hogy a húgunk soha nem engedné, hogy a drága lánya akárcsak találkozzon egy férfi istennel, nemhogy házasságról beszélgessünk. De mi alábecsültük őt, még Giával az oldalunkon is, mert az ő ereje volt az, ami megidézte a virágot és az alagutat a birodalmak között. A nagymama és a király áldásával azt hittem, hogy a lehető legjobb lehetőséget választottam. De Zeus kétségbeesett szemmel nézett rám. Ez volt az első alkalom, hogy bármit is kértem tőle magamnak. Csak egy esélyt, és most nem volt semmim, mert neki, a mi királyunknak nem volt választása. Imádság nélkül nem tudtuk, mi fog történni, és a halandók elpusztultak. A birodalmamat előzönlötték. Demer a pusztulás gondolatát hozta az ajtónk elé, az istenek létét fenyegette. Mert az Olimposz a halandók imádatának hiánya miatt omladozni kezdett. Ahogy kerestük a megoldást, nem találtunk mást, mint hogy meghajoljunk az akarata előtt. Gia jelenléte elhagyta a gyűlést, amikor befejeztük. Az erkély felé fordultam, készen az indulásra. Ám ekkor a bátyám vigyorogva visszavitt a szobájába, töltött nekem egy italt és emlékeztetett a birodalmam szabályaira. Egy hátba vágó pofonnal, kacsintással a szemében megitta az italát, és végignézte, ahogy visszarepülök. Egy dilemma járt a fejemben. Becsapni Pániét, vagy egyszerűen csak elmondani neki az igazat, hagyni, hogy elhagyjon, vagy nem. Nem fogom hagyni, hogy elmenjen. Amikor Hádész értem jött, a mezőkön bolyongtam, felfedezve a virágokat, amelyeket fentről hamunak hittem. Ez a hely annyira más volt, és mégis úgy éreztem, hogy ismerőssé válhat, mintha az otthonom lehetne. Beszéltem a lelkekkel, és többet tudtam meg a földi nyomorúságról. De Hádész visszavezetett a várba. Az asztalnál nagy lakoma volt. Mindenféle ételek voltak terítve tálcákon, minden, amit csak el tudtam képzelni. Hádész hellyel kínált, én pedig anyámat kértem. Kértem az e földre lépő lelkeket,
Nem voltam hajlandó egy falatot sem enni, csak a vízből kortyolgattam. Megpróbált mosolyogni, de könnyen lehervadt a tekintetem alatt. Hádész sosem volt az a fajta, aki elhallgatott volna előlem dolgokat. Így hát elmondta nekem mindent a Zeusszal és Giával való találkozásokról. Az ígéretekről, a kezem megkéréséről, az összeesküvésről, hogy átjusson az anyámon. A szívem fájt érte, de ez a hely, az előttem álló Isten, ez mind vonzott engem. Többet akartam ebből a helyből, mégis elszakadtam. Anyám és a lány között, aki tegnap még voltam, a föld és az emberek között, és a nő között, aki lehetnék. A hely, ami az enyém lehetne. És a férfi, aki felajánlotta magát nekem, talán még a szerelemért is, amit megkaphatnék. Nem tudtam, mit tegyek, mégis a tányéromat bámulta. Egy kis titkot őrzött a szemei mögött. Sajnálom, szerelmem, én csak... Muszáj volt újra látnom téged. Ó, Hádész, te bolond! Ismertem az alvilág szabályait. Egy dolgot tanított meg anyám, soha ne egyél idegenek ételéből. Legalább arra megtanított, hogyan védjem meg magam. Mert abban az időben, amit te Zeusszal és Giával töltöttél, én azzal töltöttem, hogy megvitattam ezt a helyet a benne lévő lelkekkel. Ők ismerik az összes titkot és trükköt. Néhányan közülük már évezredek óta itt vannak. Elég okos voltam ahhoz, hogy megkérdezzem a föld szabályait. Mielőtt visszatérsz, ha egy másik birodalom ételéből eszel, különösen a holtak földjén, azzal, ahhoz a földhöz kötöd magad, csapdába esel ott. És mégis. Ó, te okos vagy, feleségem. És Trixie? Hogy nem vettem észre eddig? Igen, férjem. Láttad, hogy vettem egy marék gránát almamagot, mielőtt Hermész közbeszólt. Ahogy megfordultál, hogy fogadd őt, kiköptem a felét, mert nem tudtam választani. Hogy is tehettem volna. Egy olyan élet között, amit ismertem, és egy olyan élet között, amit még nem tapasztaltam meg. Az anyám és egy szerelem között, ami lehetne. De ha visszamentem volna, ő nem engedett volna el. Tudtam ezt, mélyen legbelül, de nem maradhattam csak úgy itt. Mert mi lesz a halandókkal? Mi lesz az istenekkel? Zeusz és Gaia sem tudta rávenni anyámat, hogy meghátráljon. Miből gondolod, hogy én megtudnám? De nem hagyhattam, hogy gyűlöljön, amiért elhagytam. Így hát kiköptem a felét. Mert nem választhattam. Mert Hermész elvitt a szekéren, amin belovagoltunk, a barlangba, a birodalmak közötti átjáróhoz. Anyám nyitott fegyverrel várt a túloldalon. Oda rohantam hozzá, és sírtam, amikor átöleltem, mert annyira hiányzott. De tudta, ahogy elengedett, hogy már nem csak az övé vagyok, akit megtarthat. Azt hitte, hogy becsaptak. Eszébe sem jutott, hogy engem hibáztasson, mert fogalma sem volt róla, hogy tudtam. Fogalma sem volt arról, hogy ez az én döntésem volt. De otthon voltam. És csak ez számított. És így jött el a tavasz a halandók számára is. Panie, a tavasz istennője, visszahozta az életet és a jólétet a világba. Anya hagyta nőni a növényeket, és még ő sem szegülhetett szembe a világegyetem szabályaival. Így, amikor a hónapok elszálltak és eljött az idő, végül el kellett engednie engem. Így most minden őszi alkalommal a férjemhez és a királyságomhoz megyek. Anya gyászol, de nem tud közben járni. És az emberek még mindig élnek. Imádatuk teljes egészében visszatért. Zeusz, megszabadulva, anyám haragjától. Hádész, aki már nincs egyedül. Mélyen megszerettem őt. És anyám, még mi mindig a drága gyermekével, bár nem egész évben. És én magam, a tavasz istennője és az alvilág királynője. Az alvilági uralkodásom történeteivel, Hádészhez fűződő kapcsolatommal, a birodalmunkba belopakodott emberekkel és halandókkal, egy másik alkalommal. Mert neki, a mi királyunknak nem volt választása. Imádság nélkül nem tudtuk, mi fog történni, és a halandók elpusztultak. A birodalmamat előzönlötték,
Demer a pusztulás gondolatát hozta az ajtónk elé. Az istenek létét fenyegette, mert az Olimposz a halandók imádatának hiánya miatt omladozni kezdett. Ahogy kerestük a megoldást, nem találtunk mást, mint hogy meghajoljunk az akarata előtt. Gia jelenléte elhagyta a gyűlést, amikor befejeztük. Az erkély felé fordultam, készen az indulásra. Ám ekkor a bátyám vigyorogva visszavitt a szobájába, töltött nekem egy italt, és emlékeztetett a birodalmam szabályaira. Egy hátba vágó pofonnal, kacsintással a szemében megitta az italát, és végignézte, ahogy visszarepülök. Egy dilemma járt a fejemben. Becsapni Pániát, vagy egyszerűen csak elmondani neki az igazat. Hagyni, hogy elhagyjon, vagy nem. Nem fogom hagyni, hogy elmenjen. Amikor Hádész értem jött, a mezőkön bolyongtam, felfedezve a virágokat, amelyeket fentről hamunak hittem. Ez a hely annyira más volt, és mégis úgy éreztem, hogy ismerőssé válhat, mintha az otthonom lehetne. Beszéltem a lelkekkel, és többet tudtam meg a földi nyomorúságról. De Hádész visszavezetett a várba. Az asztalnál nagy lakoma volt, mindenféle ételek voltak terítve tálcákon, minden, amit csak el tudtam képzelni. Hádész hellyel kínált, én pedig anyámat kértem. Kértem az e földre lépő lelkeket, nem voltam hajlandó egy falatot sem enni, csak a vízből kortyolgattam. Megpróbált mosolyogni, de könnyen lehervadt a tekintetem alatt. Hádész sosem volt az a fajta, aki elhallgatott volna előlem dolgokat. Így hát elmondta nekem. Mindent a Zeusszal és Giával való találkozásokról. Az ígéretekről, a kezem megkéréséről, az összeesküvésről, hogy átjusson az anyámon. A szívem fájt érte, de ez a hely, az előttem álló Isten, ez mind vonzott engem. Többet akartam ebből a helyből. Mégis elszakadtam. Anyám és a lány között, aki tegnap még voltam. A föld és az emberek között. És a nő között, aki lehetnék. A hely, ami az enyém lehetne. És a férfi, aki felajánlotta magát nekem. Talán még a szerelemért is, amit megkaphatnék. Nem tudtam, mit tegyek. Mégis a tányéromat bámulta. Egy kis titkot őrzött a szemei mögött. Sajnálom, szerelmem, én csak... Muszáj volt újra látnom téged. Ó, Hádész, te bolond. Ismertem az alvilág szabályait. Egy dolgot tanított meg anyám. Soha ne egyél idegenek ételéből. Legalább arra megtanított, hogyan védjem meg magam. Mert abban az időben, amit te Zeusszal és Giával töltöttél, én azzal töltöttem, hogy megvitattam ezt a helyet a benne lévő lelkekkel. Ők ismerik az összes titkot és trükköt. Néhányan közülük már évezredek óta itt vannak. Elég okos voltam ahhoz, hogy megkérdezzem a föld szabályait. Mielőtt visszatérsz, ha egy másik birodalom ételéből eszel, különösen a holtak földjén, azzal ahhoz a földhöz kötöd magad. Csapdába esel ott. És mégis, ó, te okos vagy, feleségem. És Trixie, hogy nem vettem észre eddig. Igen, férjem. Láttad, hogy vettem egy marék gránátalma magot, mielőtt Hermész közbeszólt. Ahogy megfordultál, hogy fogadd őt, kiköptem a felét, mert nem tudtam választani. Hogy is tehettem volna? Egy olyan élet között, amit ismertem, és egy olyan élet között, amit még nem tapasztaltam meg. Az anyám és egy szerelem között, ami lehetne. Lehetne. De ha visszamentem volna, ő nem engedett volna el. Tudtam ezt, mélyen legbelül. De nem maradhattam csak úgy itt, mert mi lesz a halandókkal, mi lesz az istenekkel? Zeusz és Gúja sem tudta rávenni anyámat, hogy meghátráljon. Miből gondolod, hogy én megtudnám? De nem hagyhattam, hogy gyűlöljön, amiért elhagytam. Így hát kiköptem a felét, mert nem választhattam. Mert Hermész elvitt a szekéren, amin belovagoltunk, a barlangba, a birodalmak közötti átjáróhoz. Anyám nyitott fegyverrel várt a túloldalon. Oda rohantam hozzá, és sírtam, amikor átöleltem, mert annyira hiányzott. De tudta, ahogy elengedett, hogy már nem csak az övé vagyok, akit megtarthat. Azt hitte, hogy becsaptak. Eszébe sem jutott, hogy engem hibáztasson. Mert fogalma sem volt róla, hogy tudtam.
Fogalma sem volt arról, hogy ez az én döntésem volt, de otthon voltam. És csak ez számított. És így jött el a tavasz a halandók számára is. Panie, a tavasz istennője, visszahozta az életet és a jólétet a világba. Anya hagyta nőni a növényeket, és még ő sem szegülhetett szembe a világegyetem szabályaival. Így, amikor a hónapok elszálltak és eljött az idő, végül el kellett engednie engem. Így most minden őszi alkalommal a férjemhez és a királyságomhoz megyek. Anya gyászol, de nem tud közben járni. És az emberek még mindig élnek, imádatuk teljes egészében visszatért. Zeusz megszabadulva anyám haragjától. Hádész, aki már nincs egyedül. Mélyen megszerettem őt. És anyám még mindig a drága gyermekével, bár nem egész évben. És én magam a tavasz istennője és az alvilág királynője. Az alvilági uralkodásom történeteivel, Hádészhez fűződő kapcsolatommal, a birodalmunkba belopakodott emberekkel és halandókkal egy másik alkalommal.